A Palotai-sziget jó hódtanya hírében áll. Pontosabban a Palotai-sziget déli és a Népsziget északi csücskét elválasztó holtág maradvány. Agyagos partoldala ideális lakhelye a kotorékkészítő óriás rágcsálóknak. Erről tanúskodnak minduntalan felbukkanó láb és rágás nyomaik. Egy úszó vasmonstrum közelében különösen sok nyomot hagytak. Így a vasmonstrum melletti parton jelöljük ki éjszakai leshelyünket. Kellően elszántak vagyunk, így hódszakértő barátunk horrormeséje sem szegi cserkelőkedvünket. Volt állítólag olyan Fehér Oroszországban, hogy valaki combon harapott egy hód, és hát elharapta az artériáját. Egyetlen esélyünk a láthatatlanná válás, ezért egy nagy teljesítményű infrareflektorral, dögnehéz akkumulátorával és egy infrakamerával felvértezve lopakodunk a tetthelyre. Van egy lerágott fa, de ez még nem az. Mehetünk. Ott igen. De vajon mi lesz az ellenállhatatlan csali, ami a parton szétszórt alma és répadarabokkal együtt ide vonzhatja a hódokat? És akkor mutatok egy kis szagmintát, hogy mi lesz a csali. Ezt vedd fel, ahogy beleszagol. Szagolj bele. Az elég erőteljes. Igen, tehát ez a pézsma. A faágra kent pézsma illatozása két hódot is közelbe csal. Egyikük partra mászik, majd szimatolni kezd. Szerencsére nem vesz észre semmi gyanúsat, így kezdetét veszi a hódlakoma. Hú, ez nagyon finom volt. Jöhet a második fogás. Hódbarátaink eszegetés közben sem feledkeznek meg az ásványi anyag bevitel fontosságáról. Így az almával együtt tetemes mennyiségű sarat is elfogyasztanak. Fantasztikus volt első találkozásunk a hódokkal. Így buzog bennünk a vágy, hogy még többet megtudjunk e sárdagasztó szőrmókokról. Folytatódjon hát megtérésünk története a Rákospalotai lápnál. Legyél te is hódhívő!